Az Egyesület tagjainak nagyon változatos a napi ritmusa. Nagyon függ attól, hogy milyen állapotban van. Korábban említettem azt, hogy van, aki 300 kilométerre tud elmenni, és van, aki éppen csak a legközelebbi kisboltba tud elmenni, és csak fél liter tejet vagy 1 liter tejet tud elhozni, mert annyit bír. Tehát emiatt nem határolható be, hogy ki milyen mozgástartományban, vagy mennyire aktív naponta. Én azt tanácsolom mindenkinek, hogy amíg csak tud, addig dolgozzon. Ugyanis nagyon fontos az, hogy lelkileg úgy érezzük, hogy igenis mi hasznos tagjai vagyunk a társadalomnak, a családunknak és mindenkinek. Nagyon fontos, hogy nem hagyjuk abba az interakciót más emberekkel. Barátokkal elmegyünk sétálni, lehet, hogy nem fogjuk körbesétálni a Margit-szigetet, de akkor is egy darabig elkísérjük őket. Semmiképpen nem gubózunk be és maradunk otthon. Azt gondolom, hogy az aktivitás mindenképpen a legfontosabb, és a lelki nyugalmunk, a lelki békénk. Ami még én azt gondolom, hogy szintén fontos, az a család szerepe. Igenis tessék meghallgatni a beteget, nem ledegradálni az ő problémáit, és azt mondani, hogy mama ugyan már még 300 évig fog élni, mert akkor ő úgy érzi ezzel, hogy őt érvénytelenítették. Az ő problémája nem elég fontos, és ledegradálták. Ennek következtében nyilván nem fog többet beszélni erről. Valami nagyon sokat tudunk még tenni önmagunkért a higiénia betartásával. A rendszeres takarítása a lakásnak, a rendszeres portalanítása, az állandó folyamatos kézmosás. Ha hazaérünk, az legyen a leges-legelső, hogy fertőtlenítjük a kilincset, és már is megyünk kezet mosni. Hogy amit a buszon, a villamoson, az üzletben összeszedtünk, azokkal ne éljünk tovább együtt. Aztán ugyanígy nagyon fontos például a személyes higiénia, a hajmosás. Kimegyünk az utcára, tele van mindennel a hajunk utána. Azt mosni kell. Tudom, nagyon nehéz, pláne, hogyha valakinek már komolyabb oxigén hiánya van, hogy egy ilyen gőzben a fürdés önmagában is egy nehéz feladat, de meg kell oldani, ha még segítséggel, akkor is. Valamint a nagy közösségi terekben, amikor elmegyünk, sok emberrel találkozunk, én javaslom a maszk használatát mindenképpen. Hogy nehogy összeszedjünk valamilyen fertőzést, akár felső légúti fertőzést, ami még ronthatja pluszban az állapotunkat. Kérek mindenkit, hogy aki hallotta ezt a szót, hogy tüdőfibrózis, van olyan ismerőse, szomszédja, kollégája, bárki, hívja fel rá a figyelmét, hogy mi itt vagyunk, a Magyar Tüdőfibrózis Egyesület, azért vagyunk, hogy fogjuk egymás kezét ebben a nem könnyű betegségben.